Sziasztok, Buda Marci vagyok, a Pepsi vloggerőpróba házigazdája. Mint azt tudjátok már, az elkövetkezendő hetekben Silva, Goodlike, I Have No Idea Hungary és Unfield mérkőznek meg egymással különböző erőpróbákon keresztül, hogy a végén kiderüljön, hogy melyikük a legrátermettebb vlogger. De nem csak ők nyerhettek, hiszen ti is játszhattok velünk, tippelhettek az adott erőpróba kimenetelére. Minden egyes erőpróba után külön díjas sorsolásunk lesz, és aki a negyedik erőpróba végén a legtöbb pontot gyűjti össze közületek, nyerhet 1 millió forintot. Nyilván kíváncsiak vagytok, hogy mik ezek a titokzatos erőpróbák, de hát konkrétumokat egyelőre nem árulhatok el, hiszen elveszne a meglepetés ereje. Viszont megmutatom nektek, hogy mi is a menetrend egészen pontosan. Minden erőpróba 2 héten keresztül fog zajlani. Az első hétfőn megismerhetitek az adott erőpróbát, és elkezdhettek tippelni az első 2 kérdésre. A tippelés pontos menetére majd kitérünk egy kicsit később. A második hét hétfőjén lezárul az első 2 kérdésre való tippelés lehetősége, hogy másnap, vagyis kedden tippelhessetek a harmadik kérdésünkre. Ezzel egy időben pedig természetesen mutatjuk azt, hogy vloggereink hogyan teljesítették a különböző erőpróbákat, hogy ti is képbe kerüljetek, meg hát láthassátok, hogy hogyan tippeltetek. Az erőpróbák a kihirdetésüket követő harmadik hétfőn zárulnak le, amiket majd egy értékelő videóból meg is ismerhettek részletesen, természetesen. És mivel hétfő van, már láthatjátok is, hogy mi vár a vloggerekre. Itt az idő, hölgyeim és uraim, hogy elmondjam, hogy hogyan tippelhettek és hogyan szerezhettek pontokat. Az első és legfontosabb, hogy regisztráljatok a pepsi.hu oldalon, és ott az erőpróbákhoz kapcsolódóan 3 kérdést fogtok majd találni. Az első kérdésnél azt kell eltalálnotok, hogy melyik vlogger az, aki az adott erőpróbát elvállalja, hiszen tudjátok, a Pepsi vloggerőpróbán bármi megtörténhet, akár az is, hogy a vlogger azt mondja, hogy ő ezt az erőpróbát offolja, és neki se fut. Ezután tippelhettek arra, hogy vajon kiknek sikerült teljesíteni az adott erőpróbát. Végül a harmadik kérdésnél az a cél, hogy sorrendbe állítsátok a vloggereket, mégpedig az szerint, hogy hány pontot fognak szerezni az adott erőpróbán. A pontjaitok a tippjeitek után fognak kialakulni, mégpedig a következőképpen. Először is megkapjátok azoknak a vloggereknek az erőpróba alatt összegyűjtött pontjait, akiknek jól tippeltetek a helyezésére. Az így szerzett pontjaitokat egyből meg is tudjátok duplázni, amennyiben a második kérdésnél helyesen találtátok el, hogy kik azok, akik teljesítették az adott feladatot. Ezután lehetőségetek van meg 4-szerezni a pontjaitok számát, amennyiben az első kérdésre helyes választ adtatok. Nem is maradt más feladatom, mint hogy kitartó figyelmetekért egy picit spoilerezzek az első erőpróbából. Túl sokat nem árulhatok el, természetesen, viszont annyit biztosan állíthatok, hogy szerepel az első erőpróbában egy kamion. Bezonyám egy kamion, ezen kívül egy 30 perces időzítő, és lehetséges, hogy 5 percenként majd egy fránya óra meg fog szólalni, ami rendkívül idegesítő lesz, ezen kívül pedig majd még szerepet játszik egy titokzatos tárgy. De ennél többet tényleg nem árulhatok el, hiszen tudjátok, a Pepsi vloggerőpróbán bármi megtörténhet. Egyelőre ennyi, találkozunk legközelebb. Sziasztok!